Vásárok, búcsúk, fesztiválok legkedveltebb csemegéje. A vattacukrot amerikai édességkészítők találták fel 1897-ben. Rájöttek, hogy egy megfelelő gépezet segítségével a finomra őrölt cukor állaga megváltoztatható. Könnyű, pelyhes finomság készíthető belőle. Az új édességet tündérpehelynek nevezték el. A vattacukor készítőgép elve a mai napig változatlan. Fel kell melegedni ennek a fejnek, hogy megolvadjon a cukor benne, és tudjunk csinálni vattacukrot. Nem karamellizálódik, mint ahogy otthon csináljuk a gázon, hanem csak megolvad, és ez a fej gyorsan forog, és a centrifugális erő hatására kicsapódik az olvadt cukorszemecske, és akkor a levegő ugye sokkal hidegebb, mint maga a cukor, gyorsan megszilárdul, és ilyen szálak lesznek belőle. A vattacukor ízének ma már csak a képzelet szab határt, mert van Kékszeder, rumos megy, kivi, málna, narancs, vanília, fahéjas, illetve igény szerint citromos. Ez speciális vattacukorhoz készülő ízesítő színező anyag. Nem is gondolnánk, hogy mi minden befolyásolja egy vattacukor minőségét. Ez időjárás nagyon befolyásolhatja. Tehát a szél, a páratartalom, a hideg, a meleg. Egy jó géppel nem ördöngösség elkészíteni a puha finomságot. Kívülről nagyon könnyűnek látszik, hogy könnyű vattacukrot készíteni, de nagyon sok trükk van, amit meg kell tanulni, tehát azért, hogy mi irányítsuk a cukrot, ne pedig a cukor próbáljon minket irányítani, mert akkor az már régen rossz. Ugye a cukor elkezd önálló életet élni, és akkor mehetünk utána. A jó a gép, magát a pörgetést 10-15 perc alatt meg lehet tanulni. A vattacukrot szinte mindenki szereti. 80%-ban gyerekek, de ez kortól nemtől független. Ez a divatból nem megy ki szerintem soha, és nosztalgiából idősebbek, fiatalok, középkorosztály, mindenki. A vattacukor rekordot is magyarok állították fel. 2007. május 20-án Szegeden Szeged napja alkalmából Guinness rekordot állítottunk fel, ami a legnagyobb vattacukor, ami sikerült, az 1 méter 2 centi magas és 77 centi széles. Dobozba is lehet kapni, zacskóba is lehet csomagolni, pálcával, pálca nélkül, igény szerint. Mi mégis a hagyományos hurkapálcásat kedveljük. A Mix magazin májusi számában többek között Jaksics Kata, jószolgálati idegenlégió, Polgár Judit, családi parti, Lang Györgyi, kelj fel és járj. Mix magazin, keresse havonta az újságárusoknál és naponta az interneten.